Sziasztok! Ebben a mai videóban megvesszük a Chiron Bakugának a Chironnak az apját. Szépen le fogok menni 1 millióra, kit érdekel, csak annyi, hogy leszek csóró, de azt kit érdekel, annyi pénz érdekel, hogy csóró leszek. Hát akkor vegyük meg a játékszert. Nagyon jó. Nekem jó legyen a gyári. Hát akkor nem. Akkor vegyük meg. És ezt fel is fogjuk tuningolni. Vegyünk vele versenyt. Mindent csinálunk. Ülök. Húzzunk innen. Menjünk. Ányád. Megveszem és már szét is töröm. Hát ez szégyen volt. A szóval. Itt vagyunk. Azért gondoltam, hogy ilyen videót csinálok, mert ugye ma Chiron apukája, mondhatjuk. Csak fékben nem a legjobb, de mondjuk valaki vesz egy mindegy. Na hát akkor szerintem tuningoljuk is fel ezt a csoda gép tartály markolatát. Hát akkor tuningoljuk fel. Nem zajjel, hogy itt fog vele menni, de kit érdekel. A motor fullba rakjuk, full megad. Na menj, gyere. Szóval legyen inkább jó tuningoljuk fel, mert bele a legjobb turbók, legjobb hűtő, nem tudom, ez is súlycsökkentés legfontosabb. Hát nem ütöttem le annyira már, nem is, mert nem olyan gép az. Rakjunk bele plusz, hogy ki lehet belőle szülni 321 kg. Nem a legjobb. Mert ez sportsebességváltó. Mehet bele a verseny, vagy drift, bocsi. Rárakjuk a legjobb gumikat. Kiszélesítsük a gumit. Szerintem felét nem fogok cserélni, mert minek? Fúj, nem. Nem tudom. Jó, ezt biztos elrakjuk. Hát nem rakjuk. Sziasztok, ennyi volt a videó. Csasztok!